Hallottad, hogy Ausztria egyik legnagyobb bútorkereskedő hálózata, a Kika Liner hálózat, amely régebben Magyarországon is üzemeltetett bútoráruházakat, csődöt jelentett a héten Ausztriában. A probléma ott van, ahogy a legtöbb vállalkozásnál legyen az a Kika Liner, legyen az mondjuk a Volkswagen vagy a saját céged is, hogy a költségek drasztikusan megnőttek, és a költségek, a hitelek, a bérek növekedése mellett nem lehet ennyire növelni a forgalmat és az árakat. Ennek hatására a legtöbb vállalkozó vagy vállalkozás a nyereségesből veszteségesbe fordul át, és csak az a kérdés, hogy meddig bírja ebben az állapotban, amíg el nem fogy a tőkéje. Tehát ez a probléma Európában, de a világon a legtöbb helyen szinte mindenkit elér. A kérdés különben az, és a különbséget azt jelenti, hogy ki hogyan reagál rá. Ki milyen gyorsan tudja csökkenteni a költségeit, növelni a hatékonyságot, kihasználni az új eszközöket, mint a mesterséges intelligencia, és egyáltalán milyen gyorsan, milyen sebességgel reagál, vagy csak gondolkozik, majd csak lesz valahogy, és várakozik, ami a legrosszabb döntés, amit ma tehetsz ebben a világ és magyarországi gazdasági válságban. Úgyhogy ne kockáztass, készülj föl erre az időszakra, készülj föl úgy, mint ahogy a nagy profik csinálják, hogy minél hatékonyabb legyél. Mert ha egy Kika Linert, egy Volkswagent elérhet ez a probléma, akkor hidd el, téged könnyedén elsöpör, mint egy falevelet a szél. Úgyhogy készüljünk föl. Ez december 10-től 14-ig egy ingyenes webináriumot szervezünk neked, ahol megtanítjuk azt a profitduplázó formulát, amelyre úgy is lehetne fogalmazni, hogy viharállóvá tudjuk tenni a vállalkozásodat, majd a profitot tudjuk megerősíteni, hiszen a profit az, ami megmentheti a céget, és a veszteség az, ami elpusztítja, nem a forgalom és nem egyéb más külső körülmények. Egyedül a veszteség az, ami fölemészti a céget. Úgyhogy megmutatjuk neked a profitduplázó formulát teljesen ingyen egy webináriumi héten, de szó lesz arról, hogy hogyan tudsz vérhetetlenül sok ügyfelet szerezni, akár a mesterséges intelligenciával, és ezt nem csak megmutatjuk, hanem konkrét projektet fogunk létrehozni, konkrét kampányokat, úgynevezett funnelt, vagy akár egy hírlevél sorozatot meg fogod látni élőben, valós cég esetén mutatom meg, hogy mit, hogyan kell csinálni, és mi az, amire figyelni kell, hogy hatékony legyél, és jó legyen az eredmény, meg legyen az eredmény. És aztán megnézzük azt, hogy milyen módon tudod a vállalkozásodban a leghatékonyabban lefaragni a költségeket, és úgy, mint a multik, akik szinte mindig a költségekre nagyon erősen figyelnek, legyen az válság, vagy jó gazdasági környezet, neked is meg kell ezt tanulni, hiszen a magyar vállalkozók többségének a legnagyobb különbség nyugattal, és a legnagyobb hátránya nyugati vállalkozókkal szemben az a rossz hatékonyság, az, amit mondjuk egy adott munkatárs meg tud termelni, bevételt tud termelni, és milyen költsége van ennek az aránya. Úgyhogy ebben a hatékonyságban mutatom meg olyan eszközöket, amellyel biztos, hogy a konkurenciád elé tudsz kerülni, már pedig tudod, ismered ezt a sztorit, amikor a két barát találkozik a grizzly medlével egy amerikai rezervátumban, akkor bizony az a lényeg, hogy ki tud gyorsabban futni a másiknál, nem a medvénél. És ugyanerről van szó itt is, nem minden cég fog csődbe menni a jövő években, hanem azok, akik nem tudnak gyorsabban hatékonyságot növelni, mint hogy elérje őket a csőd. Úgyhogy 5 egész nap, pontosabban este, arra szánjuk az időnket, neked csak regisztrálnod kell, mert teljesen ingyenes lesz, hogy jelen legyél. Visszanézni nem tudod, úgyhogy ott kell lenned, hogy december 10-től 14-ig minden este 19 órától új dolgokat tanítunk neked, amelyek eddig titokként csak a multik használtak, de te magad a vállalkozásod megmentéséért muszáj lesz, hogy te is megismerd és használd. Regisztrálj most a videó alatt, és írd be a naptáradba, hogy december 10-től 14-ig, azaz 2 szombatig, esténként 19 órakor a gép előtt a helyed egy jegyzetfüzettel és ceruzával, hogy fölírd azokat a stratégiákat és eszközöket, ami a jövő évedet egy szuper évvé teszi a katasztrófa helyett, ami a konkurenciának valószínűleg meg fog történni. Sok sikert, találkozunk december 10-től 14-ig!